Ebben a videóban egy Cummins 5,9 literes soros 6 hengeres motorblokk felújítását mutatjuk be. Az átvizsgálást és árajánlatadást a főtengely köszörülés követi. A főtengely feladata, hogy a dugattyúk hosszirányú mozgását forgómozgássá alakítsa a lehető legkisebb energiaveszteséggel. A mozgó alkatrészek nem megfelelő kenés hatására gyorsabban kopnak. A kopott felületek felújítására köszörülés, illetve összeszereléskor a túlméretes csapágy használata a megoldás. A következő munkafolyamat a perselyek fúrása. A használat során a hengerfala megkopik, mivel ebben az esetben standard méretű dugattyúkat kap a motorblokk, ezért a persely átmérőjét gyári méretre kell visszaállítani. Ezt persely cserével érjük el, CNC-s gépen megfúrjuk az új perselyek helyét. A tökéletes perselyillesztés, illetve hőátadás érdekében hónoljuk a hüvelyek helyét a préselés előtt. Az átvizsgálás során már átesett a motorblokk egy tisztításon, de bizonyos munkafolyamatok után el kell mosnunk újra, hogy megtisztuljon az olajtól és szennyeződésektől. A mosás után jöhet a hengerperselyek préselése. A síkolást is a megmunkáló központon végezzük. Maró eljárással síkfeletet hozunk létre a motorblokkon. A síkolás után ismét egy fúrás következik, ahol a bepréselt hengerperselyeket pontos méretre, illetve a blokk síkjával tökéletesen merőlegesre fúrjuk. Ahhoz, hogy a persely falának olaj megtartó képessége létrejöjjön, szükség van a fúrás után még egy honolási fázisra. A hajtókar felújításakor cseréljük a kopott csapszegperselyeket. Kipréseljük a régit és egy újat préselünk a hajtókar dugattyú felülő oldalának furatába. A csapszegpersely pontos méretének beállítására fúrásra van szükségünk. A felújítási folyamat az összeszereléshez ért. Összeszerelés előtt elmossuk az alkatrészeket, a főtengely csapágyait beszereljük, bezsírozzuk. Majd a főtengelyt behelyezzük, csavarjét nyomatékra húzzuk, fokoljuk. A motorblokk összefűzésének másik fölépése a dugattyúk, hajtókarok összeszerelése. A dugattyúk gyűrűjét előfeszítjük, majd a dugattyút beépítjük a hengerbe. A hajtókarokat felfűzik a főtengelyre. Miután elvégeztük a kötelező biztonsági méréseket és mindent rendben találtunk, készen is vagyunk a motorblokk komplett felújításával.